Na, ha már itt kibontottam, meg szétbuhertem ezt a láncvezetőt, akkor ezt itt össze is szereljük nagyjából, vagy összeszerelem nagyjából a dolgot. Azt igazából azt néztem, hogy az oldala megy rá, és igazából és akkor ennyi. Nézzük meg, hogy akkor ez hogyan is lesz. Ez a fém, ez ide bekerül. Hozzá pár csavar. Próbálom gyorsan összedobni. Elles csavart ír. Ja, átét. Ebből van 3 csavar, 2, 2 anya, 5 darab távtartó, egy alátét, még 2 távtartó, 2 hosszú csavar, ez meg a csúszó lapkát fogja fogni alul. Ha minden igaz, akkor essünk neki. Azt hittem mondjuk, megmondom őszintén, hogy ez kisebb valami lesz, de nem. Aha. Ezt lecsavarjuk. És lát itt rajta, de miért ide? Nem nagyon értem, hogy ez mi ez a távtartó itt. Ez 8-as csavar. Hoppá. Ide hova? Aha, lehet, hogy valószínű, hogy ide kell. Igen. Ide belekerül. Vagy mutassam, hogy látszol, hogy ide bekerül egy távtartó. Csavarszki. Így. És akkor úgy van ez ide. Igen. Jó. Így van. Akkor ez itt meg volna. Lehet, hogy elcsesztem, nem. Akkor ide jön. Ide jön előre bele egy távtartó. Igen. Ja, ezért van. Igen, távtartó. Még egy távtartó, alulra is egy, és akkor egy hosszú csavar. Igen. Így, hoppá. Kiesett, és akkor ide jön egy hol vagyunk? Egy olyan zárós anya. Hogy mutassam, igen. Így, persze. Lásskulcs, ez nincs nálam, de van egy kis CF motos
Szintén AliExpress-es kis szerelőkészlet. Ő egyébként teljesen jó az a kis motyó, jó minőség, érdemes. Érdemes megvenni, akinek nem elég a gyári szerszámkészlet. Azt nem értem, ja, igen. Az egyik 10-es, a másik 8-as. Így ezt össze. Ja, benne úgyis távtartó, akkor meg lehet. Annyira azért nem húzom meg. Hogy megnyomorodjon itt. Jó. De remélem ez az anya nem jön le. Meg. Csak nem. És meghúzok, nem tudom, lehet, hogy meg kellett volna. Ha bár nem. Hiszem, hogy meg kell ragasztani. Egyelőre így néz ki. Akkor most elvileg föl kéne rakni a raj szerint a motorra. Hát mutat még egy. Nem hát mutatja. Ide is van egy. Hát ez nem olyan mennyire. Mennyire tudom, hogy most ez hogyan van. Hát látom, de ott is egy csavar. Ez a távtartó, az pótban van. A második, vagy ez. Ez érdekes. Igazán. Igen, ide is jön egy távtartó. Úgy mutatja. Ez jól agyon van. De kér egy ilyet. Így lesz, akkor ide jön be a másik távtartó. Hát jó meg van távtartózva itt az elején, nem tudom, hogy ez miért kell bele ennyi. De mindegy. Ők tudják, a cserbiszék tudják, ők tervezték. Legyen benne akkor ez is. Nekem még ez gyanús itt. Mondjuk az, hogy a többi csavar az hova lesz. Azon filozofálok itt, most ez. Ide jön 4 csavar. Ja. L.
csavar ez. Ezeket hagyja, mert ez fogja fel a motorra. Így. Ez fogadja fel a motorra. Ugye ez a 4 darab a lapkát rögzíti alulra. Ugyebár. De. Így. És akkor ez a két csavar. Ez mi lehet? 10-es. Két 10-es csavar. Ezt elhozották talán. Pedig itt azt írja, az LS csavart, ez pedig ez. Mindegy, ezt azért elviszem haza. Biztos legyen, benne legyen a dobozába. Aztán... ez meg... Az igen. Meg Torx csavar. Jó van, ebben már nem húzom az időt, ezt fölcsavarozom, aztán délután megy a motorra, ennyi. Megnézzük, hogy szuper áll. Csinálok róla majd egy rövidke videót. Sziasztok!